Hölgyeim és Uraim, most pedig fogadják nagy szeretettel az MKP elnökét, Berényi József elnök urat, és kérem, hogy tartsa meg az ünnepi beszédjét. Tisztelt jelenlévők, kedves imaszombatiak! Engedjék meg, hogy nagy tisztelettel köszöntsem Önöket, és emlékezzünk egy olyan eseményre, amelyre méltán lehet büszke minden magyar, éljen bárhol, a Kárpát-medencében, vagy a világon. Nem titkolt szándékunk, hogy október 23-ai forradalom emlékét itt Szlovákiában is legalább olyan mértékben ünnepeljük meg a közeljövőben is, és ma itt Rimaszombatban, ahogy azt tesszük 1848 és 49 kapcsán. Azért van szükség ennek a forradalomnak a megünneplésére is, mert nagyon fontos üzeneteket hordoz. Hordozza elsősorban azt az üzenetet, hogy a 20. század nem éppen szerencsésen alakult magyar történelmének az egyik legszebb pontja, fordítója is volt egyben, 1956. október 23-a. Fordítója volt azért a történelem kerekének, hiszen az első és a második világháború után a magyarság a vesztesek között, második világháború után a megbélyegezettek között is volt. És épp 1956. október 23-a mosta le nagy mértékben a második világháború után ránk, apáinkra, nagyapáinkra adott bélyeget. Hiszen a magyarság bizonyította akkor Magyarországon, hogy a szabadságért, a nemzeti függetlenségért, a hazáért az életüket is képesek áldozni, és azt nem csak a magyarok mondták, hanem nagy francia, angol, amerikai gondolkodók abban az időben, hogy a magyarság akkor többet tett a kommunizmus lebontásáért, mint bárki más Nyugat-Európában. Megfordult a történelem kereke, és újra jó volt magyarnak lenni, még azok számára is, akik kényszeredetten a forradalom bukása után elhagyták Magyarországot, talán soha akkora segítséget nem kaptak az emigrációban élők, mint 1956 után, hogy integrálódhassanak akár az Egyesült Államokba, akár Kanadába, vagy Ausztráliába, vagy bárhol máshova kerültek a világon. Ha volt külföldi magyar segítség az elmúlt időszakban, akár a mi törekvéseink irányában is, az annak volt köszönhető, hogy az akkor kikerült magyarok, azok megtalálták a helyüket, megtalálták az érvényesülésüket, és megtalálták az önbecsülését ismét a magyarságnak a világban. Ezért az első üzenete október 23-ának, hogy ünnepeljünk, hogy emlékezzünk a forradalmi hősökre. Akkor is úgy kezdődött, mint 1989-ben nálunk, vagy bárhol máshol a világon, 48-49-ben, hogy a fiatalok, név szerint az egyetemisták gondolták úgy, hogy nem lehet tovább tűrni az, ami Rákosi után ott maradt, nem lehet tovább tűrni azt, amit az egypártrendszer diktál, hanem nagyobb szabadságra van szükség. Elsődlegesen akkor még a kommunista párton belül reformokra van szükség. 14 pontot fogalmaztak meg, október 23-án meghirdették, és a 14 pont között nem találunk különösen olyat, ami ma ne lenne esetleg érvényes, amelynek az üzenete ma ne lenne megfogadandó. Benne voltak a szabad választások, benne volt egy igazságosabb társadalmi rendszer elérése. Békésnek indult a tüntetés, békés volt a nagy összejövetel a parlament épülete előtt, de este, mikor a rádióban szerették volna felolvastatni a 14 pontot, az állambiztonsági szervek közéjük lőttek. Ekkor tört ki a forradalom, ekkor vált véressé az akkor még békés tüntetés. Nem tudott az akkori hatalom mit kezdeni a szabad szóval, nem tudott az akkori hatalom mit kezdeni a szabad gondolattal, nem tudott mit kezdeni a fiatalokkal, csak az erőszakkal tudott válaszolni. Reformokból tehát forradalom lett, és a forradalomból a szovjet tankoknak köszönhetően szabadság vált. Furcsa analógia ez a történelemnek, ugyanaz a folyamat, mint 1848-49-ben, először reformok, utána szabadságharc és függetlenségi harc. Ugyanez ismétlődött meg 1956-ban, ugyanolyan brutális volt az elnyomás, sajnos ugyanúgy orosz haderő érkezett, és ugyanúgy vereséggel zárult 1956 forradalma.
Vereséggel zárult, de nem feleslegesen. Ezt mindannyiszor el kell mondani. El kell mondani, hogy azért, mert akik már 70-es, 80-as években Magyarországon járhattunk, tapasztalhattuk, hogy sokkal szabadabb volt akkor Magyarország, mint Csehszlovákia. A piacgazdaság terén is, az értelmiség mozgás terén belül is, az újság, a lapok oldalain olvashatók szerint is, akkor a gondolatszabadsága sokkal inkább előre járt, mint Csehszlovákiában, Lengyelországban, az NDK-ban, vagy bárhol máshol. És az annak volt köszönhető, hogy a forradalom, azok a fiatalok, akik életüket áldozták, mint a víz, amikor nyomás alá helyezi a falat, és hajszálvereken keresztül áramlik a falon túl, így érték el a céljukat a hősök, a mártírok 56. október 23-án. Magyarország, még a szovjet rendszer szerint is, a legvidámabb újás kommunizmusát élhette, nyilván nem véletlenül. Nem akarták, hogy a forradalmi, a vérbő magyarok újra fegyverhez nyúljanak, ezért engedték Kádár Jánoséknak, hogy kicsit eresszenek a rezsimet. És ennek mindenki haszonélvezője lehetett akkor. A forradalom és a szabadságharc áldozatai jelentős számúak voltak. A történelmi visszaemlékezések szerint 2500 ember vesztette az életét, elsősorban a budapesti harcokban. Nem lehet pontosan tudni, hogy hány katona, elsősorban orosz vagy szovjet katona halt meg, de körülbelül ugyanennyi volt a veszteség. Tehát nem adták olcsón a szabadságot az akkori fiatalok, és ennek a 2500 elhunytnak az átlag életkora 30 alatt volt. Tehát ez a fiatalok forradalma volt elsődlegesen, azon fiatal generációké, akik a második világháború után úgy gondolták, hogy most nekik jött el az idejük mondani valamit, nekik jött el az idejük letörölni ezt a bélyeget az apák és a nagyapák homlokáról, amiről előbb beszéltem. Nagy Imre, aki szimbólumává vált ennek a forradalomnak, tudjuk, mártírhalált halt. De egészen elképesztő, hogy amit utolsó szójogán mondott, a szó szerint beteljesült. Szóval azt mondta az utolsó szójogán ítélete kihirdetésekor, hogy lesz még egyszer egy Nagy Imre per, amikor engem rehabilitálnak, és a újra temetésemre sokkal többen jönnek majd el, mint Rajkéra. És mindez megtörtént. 1989. június 16-án Nagy Imrét újra temették Magyarországon. Ekkor újra megfogalmazhatta az akkori magyar ellenzék, hogy a szovjet katonák menjenek haza, Magyarországon szabad választásokat írjanak ki, és térjenek vissza egy demokratikusabb, szabadabb rendszerhez. Ez igazolja számunkra igazán, hogy érdemes küzdeni, nekünk itt szlovákiai magyaroknak is, nem szabad feladni, mert az eredmény előbb vagy utóbb eljön. Lehet, hogy nem holnap, lehet, hogy nem holnap után, hanem hosszú idő folyamán, de a folyamatos küzdelem, a folyamatos kiállás önmagunkért, önbecsülésünkért, előbb vagy utóbb meg kell, hogy hozza a gyümölcsét. Mindig így volt ez a történelem folyamán. Egy dolog nagyon fontos. Mi önmagunk ne adjuk fel megmaradásunk célját, mi önmagunk ne adjuk fel önbecsülésünket, mi önmagunk ne adjuk fel magyarságunkat. Ha van október 23-án üzenete számunkra, elsődlegesen ennek kellene, hogy legyen. Rajtunk áll, hogy sikerül-e megvalósítani céljainkat, rajtunk áll, hogy Gömörország fejlődni fog, rajtunk áll, hogy azon belül megmarad-e a magyarság. Tisztelt elnevők, nagyon-nagyon jó koncertet kívánok önöknek. Köszönöm szépen!